Három éve találkozhattunk utoljára. Akkor 2019-ben frissen választott polgármesterként rögtön egy nehéz helyzetben kellett helytállnia. Igen, a korona időszak és az zajáró nehézségek tényleg nagyon hamar jöttek, reagálnunk kellett, és hát ugye senkinek se volt terve, senki se tudta, hogy mi vár ránk, nehéz volt, de hát visszahúzottunk mindannyian, a polgármesteri hivatalban is sokkal kevesebb fogadási idő volt. Voltak sokan, akik nem annyira megértően fogadták ezt, de muszáj volt meglépnünk azt, amit eldöntött a szövetségi állam vagy a tartomány. Annál nagyobb örömmel találkozunk most itt ezen a városünnepen. Mindenki nagyon örül, hogy úgy lehetünk együtt, ahogy régen. Voltak-e olyan tervek, amelyek megvalósulása abba maradt, és most újra folytatódnak? Az egyik nagy projektünk volt, hogy a városfejlesztési projektbe bevonjuk a polgárokat is egyre jobban. Ezt már régen akartuk, sokkal hamarabb is, hogy megkérdezzük a polgárokat, közösen kidolgozzuk a célokat, hogy hol szeretnénk lenni 15 év múlva, milyennek szeretnénk látni a városunkat, és ehhez egy ilyen vezérfonalat akkor kidolgozni. A lakóterületek, az iskolák, infrastruktúra, óvodák, az iskolát mindenképpen szanálni kell, és hát ez mind kisiklott, de most újra foglalkozhatunk végre vele. Az egyik nagy célunk volt, hogy ugye a fiatalok szeretnének egy találkozó helyet maguknak, egy nagyobb ilyen gördeszkapályát, mint ami eddig van, és ez például egy konkrét projekt, amire kaptunk is már támogatást, pályáztunk támogatást. A másik nagy projektünk az iskolának a szanálása. Ez is olyan, ami sok éven keresztül fog tartani, és lehet, hogy az alatt már lesznek cserék is a testületben, ugye 5 év múlva a választás van. De ha van egy ilyen közös cél, amit kitűztünk, hogy 15 év múlva hol szeretnénk lenni, akkor újra meg újra ehhez vissza tudunk nyúlni, hogy igen, hol tartunk ehhez képest, amit a polgárok kívántak. Ez a közösségi tervezés, ez egy gyakorta alkalmazott tervezési mód itt Herbrechtingenben? Nekünk itt Herbrechtingenben ilyen nagy léptékben még nem történt ilyen felmérés. Mondjuk olyankor, amikor kisebb területekről, felújításokról volt szó, akkor csináltunk ilyet, de ez, hogy az emberek minden kívánságukat elmondhatják, és aztán egy nagy koncepciót dolgozunk ki ebből közösen, ilyen még nem volt, de ez nem a mi újításunk, más városokban már gyakorolják. Mert azt mondják, hogy azokat a polgárokat, akik érdeklődnek, vonjunk be, mert ez az egész fejlődésnek jót tesz. És ön milyennek szeretné látni a várost a közeljövőben? Szeretném modernnek látni ezt a várost, nem egy emlékművet akarok, hogy kínáljunk mindenkinek, a legkisebbeknek is jó élményeket, jó óvodát, jó iskolát, de az idősebbeknek is megadjuk a lehetőséget, hogy a társasági, társadalmi életben részt vegyenek. Tehát például ez az akadálymentesítést jelenteni, aztán azt, hogy sokkal több legyen a zöld a városban, az utcáinkon, különösen is itt a fő utcán, a Langestrászén. A globális problémákat illeti. Vannak-e az energiaválság megoldásával kapcsolatos lokális terveik? Igen, vannak konkrét terveink is. Szeretnénk nagy napelemeket, fotovoltaikát, de nem kizárólagosan, hanem úgy, hogy továbbra is lehessen a földet alatt a mezőgazdaságilag is hasznosítani. Emellett elköteleződtünk, most reméljük, hogy találunk is rá megvalósító üzemeket, és szeretnénk szélerőműveket is. Ami a klíma semlegeséget illeti, ott nagyon nagy, nagyra törő terveink vannak. Németország ugye 45-re szeretne, az Európai Unió 50-re vállalta, viszont Baden-Württemberg már 40-et tűzött ki, úgyhogy nekünk rá kell lépnünk a gázra, hogy már 2030-ig 80%-a az energiának megújulóból jöjjön Baden-Württembergben, és ahogy megnézzük itt a épületeinket, meg kell néznünk nekünk is, hogy hol tudunk minél hamarabb olyan beruházásokat csinálni, amik az energia megtakarítást segítik. Feladatomnak tekintem polgármesterként, hogy a legalsó szinten közvetlenül az emberekkel vegyem fel a kapcsolatot, és ami tőlük jön, azt tovább vigyem a politika felé, illetve a városüzemeltetés felé, és hogy összekötő kapocs legyek mind a két irányban, mert sokan tényleg nem tudják, hogy nehéz idők jönnek ránk. Azt látjuk már, hogy szűkül az energia hozzáférés, emelkednek az árak. Mindenkinek meg kell nézni, hogy ő maga mit tud optimalizálni, mert hiszen az a legjobb megoldás, hogyha valamire már nem kell energiát fordítanunk. Ezért sok jó dolog is történt a pandémia alatt, az ön személyes életében is, úgyhogy gondolom, hogy optimistán tekint a jövőbe.
Ja, natürlich auch optimistisch in die Zukunft. Természetesen optimistán nézek a jövőbe, amíg még sikerül a felmerülő problémákkal foglalkoznunk, és megvan a közös akarat, hogy megtaláljuk a megoldást, és előrébb jussunk, ha csak kisebb lépésekkel is, vagy kisebb kényelemmel, mint eddig, addig azért jól vagyunk, és mindannyian most nagyon jól élünk, jó színvonalon megbirkózunk a helyzetünkkel, és remélem, hogy ez továbbra is így marad, megmarad a jó szellem és az elégedettség.